Sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt lesz velem a barátom. Sziasztok! Na már itt is vagyunk a townba. És most mi egy ilyen kommandósok leszünk, ugye? Igen, Legyünk szerintem AK-val. Az a legbiztosabb. ja, a biztonságos. Igen. Amúgy ha hát azt egyből nyakon lőttek. Ha szeretnétek, csatlakozzatok nyugodtan a Minecraft Discord szerverünkhöz, ugye? Igen, Szerintem menjünk más szerverre, mert itt szétlőnek. Nem? lehet. Vagy még és szerintem maradjunk egy kicsit. Gyere, gyere, gyere. De hogyha sokat hallunk, akkor lehet, hogy akkor Ja, fú, Barni segíts! felszedlek, felemellek. Spannolj le Jaj, medkitet. Oda rak le a ház sarkába. hú, de nehéz vagy. Medkit, Barni. Tudod, hogy kell Igen, felkiáltójel, és hogy kell, meg kell nyomni engem. Tudod, na nyomlak. amivel lősz. Jó, már hillelődök. Ne! A büdös talp. Szerintem leszpannolok armort. Jó, addig akkor én is gyorsan. De inkább gyere a benzinhez, mert Jó, hogy megyek a biztonságos. benzinkút. Barni, én a SWAT-osat spannoltam le, szerintem az tökéletes. Jó, addig akkor én is. Itt egy kocsi. Hol vagy? Az idén a boltban már ott vagyok. Gyere ki a boltból. Az hogy? Akkor valami koralló nyakon lőtt. Barni, szerintem menjünk más szerverre. Jó, lehet, hogy Vagy, ez vagy te milyen játékkal szeretnél még játszani, amit találtál, vagy tudsz? hát, jó kérdés. Inkább legyen még town. Jó, jó. Olyan szervet keresek, ami rohadtul kevesen vannak. Jó, az akkor jó lesz. És most spannoljunk le ilyen kis fegyvert. Jó, Adjak neked majd izét. Cowboygán, tudod a ja persze. a passzest. Aha. Vagy inkább ilyen revolvert, vagy magnum. Mhm. Barni, amúgy a magnum az Magó. ingyenes. Na, mert úgy kell írni, hogy spawn magnum. Igen, felkiáltójel Spaven Magnum. Aha, Ö, armor, what? Szerintem én meg vagyok. Uh-huh. Gyorsan gyere a benzinkutas De ez nem shopban. ugyanez a szerver. Megnézem. De ez ugyanaz a szerver. Ja, ó. Nem baj, jó lesz. Jól előttem két embert. Az Két jó. embert. Jó teszed. Gyerünk, daráld őket. Most mindegy. Meg majd se. Gyorsan keresek egy Feljöttem kegyót. egy házba. Alma, dragó.
Gyorsan jövök. Kivök a shopból. CBA-ból. Jó, oké, Barni. De ez Gyerünk, hogy? lelőttek. Na meg... Aha. Hogy? Feljött egy ember. Ja, hát ő ide építeni fog, szerintem akkor megyek innen. Nem vagyok benne, hogy biztonságos kinézni. Hát valószínűleg nem volt az, mert már majdnem le akartak lőni. Hol vagy, hol vagy? Hol Gyorsan vagy? elmenekülök. Amúgy Megyek a CBA-ba. elnézést nézők a kutyaugatásért. Ja, jó. Mi a szar? Az hok? Mi ez a szar? Fú, Ki az a 20? lelőttek már megint. Nem, ilyen ismeretlen, olyan, mint egy ilyen zombi. Azt Zombi. hogy? Annál is. Jó, kimegyek kis fegyverrel, hátra. Azt a, lelőttem, én még élek. Ne, meglőttek. Ezért meghaltam. Hol vagy? Mert akkor én oda megyek. Gyere gyorsan az idébe, megint a benzinkutosnál. A Lelőttem egy benzinkút. lányt. Szép. Nagyon jó. Barni, gyere a nagy zöld házba. Jó. De Jó, akkor... megint lelőttem egy embert. Na, jövök. De miközben megjött a Bence Azt a... a távból. Igen, megjött. Remélem ő is benne van a videóban. Köszönje néző. Nyugodtan. Igen, most Az őt ház. a Bence is fog ugye távozni, csak ő eddig most nem jött. Ott van egy... Szétdaráltam. Gyere Barni, húzd le a redőnyt. Felszerelem a pisztolyt hangtompítóval. Jó. Meg ilyen megfigyelővel, vagy milyen látócső. Barni, egyszerre 2 embert hátba lőttem, vagy nem, hát az egyiket szembe lőttem, a másikat meg hátba, és itt volt ebbe, gyere után. Ne, jön egy! Ne, jönnek, meghaltam, jönnek hátulról. Jaj, elfelejtettem odaadni a Cowboy Gun-t. Nem baj. Csak inkább másik házban meneküljünk már remélem. Jó, itt van Bence. Vigyázz! Jaj, bocsi, Bence. Ne, fú. Ne, menjünk inkább, igaz, más házba menjünk. Fuss, Barni, fuss. Futok. De még láthatatlanból vagyok, Luigi. Chill. Azaz, gyerünk! Megvolt. Ne. Menjünk a nagy hosszú házba, tudod, a narancsárgába. Jó. Addig... Gyere, Bence, gyere! Ne! Lőnek, Barni majdnem lelőtték. Beszöktem! Majdnem lelőttek. Húzd le a Hozok redőnyt. le... Gyere, Bence, gyere! Pedig akkor... Jó. Mi ez a ríz hang? Gyere, Barni, nézd, mit adok. Ezt vedd föl. Cowboy Gun. Bence, kell Cowboy Gun? Bence, kell Cowboy... Jó, itt van. Ne! Céloznak ide! Barni, vigyázz! Barni, lézereznek.
Azaz! Ott van valaki. Ott van. Barni! Kijövök! Töltök. Megöltem! Engedj be! Jaj! Beakadtam az ablakba! Jön a házunkba. Jó, ott van egy. Nem fog jönni. Damn! Lackó, csak Mi a szar volt? Barni, gyerünk, mert le kell őket győzni. Te De jössz? miközben jött ilyen egy zombi, és így Tényleg van ilyen lelő. zombi és lelő. Aha. Akkor ez lehet, hogy az április elsője. Azt a... Barni! Fú! A muskétával. Barni, spannolok izét. Medkitet, jó? Jó. Bence, építesz? Most nem? Jó, nem baj, nem baj. Ne húzzátok föl! Hajtsátok vissza! De akkor nem látunk semmit, és az a jó, ha látunk. De akkor ők is látnak. Akkor hajtsuk föl egy másodpercre. Vagy nem tudom mennyi időre. Na. Van itt valaki? Lelőttem egy gyereket. Ott van! Barni, lőj! Töltök. Ott jön oldalt. Most megy be. Ott lesz a falnál. Barni, itt oldalról lő valaki. Jaj, ne! Hajtsd vissza, Barni! Amúgy ez ilyen SWAT-os videó, ugye, Barni? Ha. Hogy ilyen katonás. De hogy én meg pedig Frasának öltöztem fel, ilyen katonának. Barni, nem spannolod le a SWAT armort? Az erősebben véd. Jó. Ne lőj, Gyorsan. Bence, ne lőj! Bence, ide ledobtam egy cowboygánt, mert ugye te meghaltál. Barni, jön be valaki. Jó, Bence az. Ne, jön be valaki, Barni, vigyázz! Ha kinyitottuk, azt meghalt. Hozd be a sírját. Jaj, ne, Olyan nem bocsi, látok semmit. bocsi, ugye nem baj. Lelőttem a Bencét. Gyerünk, Várj, Barni, addig akkor megspannolom a flashlightot. gyerünk, Gyorsan. Barni, a flashlightot spannold le. Az hogy is kell lesz? Mi a neve a flashlightnak? Igen, köszi, TL. Igen, mit spannoljak neked, Bence? Jön valaki. Hát a Tomigán az Vigyázz. nem... Ne! Ó, bot, te meglőttél. Bocsi. Jó, nem sérült. Csak a talpamat lőtted meg, azért éltem túl amúgy. Ott van amúgy. Ja, mást így Próbálj meg láttam egy beszokni a gyereket. házba passzív módba, Bence, passzívba.
Barni, én kinézek az ajtón. Lehet, hogy jönni fog Jön egy! valaki. Lelőttem! Barni, jött egy pont, és lelőttem a flashlight-tal. Gyere be! Itt fog várni, itt fogjuk várni, jó? Barni, Jó. te az ablakból figyelj, jó, jött a Bence. Én meg az ajtóról. Jó. Itt a cowboygám. De az jó. Bence, figyelj az ablakra, mi ketten az ajtóra figyelünk. Aha, valaki lő. Ne menj ki, Bence! Te feláldozod magad. Én megyek a Bencével, Barni, te is gyere. Jó, nem láttunk eddig senkit. Jó. Vigyázz! Jön valaki! Gyere, Barni, be! Kiraktam az egyik ajtót ilyen pajzsnak. Én meg lefeküdtem, és így. Jó, az is jó. Amúgy szólj, hogy mikor menjünk támadni, mert te vagy a parancsnok. Miért dobtad el a muskétádat? Ki lőtt le? Barni, még nem haltál meg? Segíts! Gyerünk, Fáj. Barni. Fáj valami. Mit fáj? Midet találta el? Nem tudom. Bence, védj Van minket. random. Segíts! Nem megy. Addig Nem nyugodtan elvel. nyugszik. Na jó, ő most már nyugszik. Gyerünk, Barni. Ez így jobb lett már. Köszönöm szépen. Jobb lett. Csak a lábamat találtak meg. Barni, itt a muskétád. Köszönöm szépen. EU tetháig. Barni, gyere. Jó, mindjárt. Hunting. Scope. Ne! Ja, nem akartam. Jó, azt hittem, hogy már lelőttek. Na, Amúgy ebben a mai videóban még lesz más játék is, ugye, Barni? igen. Hogy nem csak ezt egy videót tervezzük, hogy ezt az egy játékot tervezzük ma, hanem még sok. Megpróbálunk sokat. Igen. És légy szíves, iratkozzatok fel, mert Igen. ez amúgy közös csatornánk. Barni és Bence, ez Igen. így hármunk csatornája. Igen. Meg iratkozzatok fel Német Bencére, az az ő külön csatornája, azon Beaming Gene Drive, meg Minecraftos videók találhatóak. Meg itt is találhatóak Minecraftos videók, ugye, Barni? Igen. Meg Meg csak volt is itt része. Beaming videó nem lesz, ugye, Barni? Igen. Ugye sajnos Barninak korlát van a gépén, úgyhogy lehet, hogy majd felénél át kell váltani a telefonra, ugye, Barni? Igen. Ott lőttem valakit! Valakit eltaláltam, Barni! Szép. Eddig akkor a kilátszózós. Gyorsan töltök. Barni, nyisd fel Egy az másodperc. ablakot, nyisd fel az ablakot, vagy redőnyt. Redőn. Amúgy sajnos már a Barni az nem az osztálytársam, de az osztálytársam volt, de még mindig a legjobb barátom, ugye, Barni? Igen. Bocs! Nem baj. Addig Én gyorsan. azt terveztem, hogy gyere be. játszhatnánk most már mást, nem? Még jó egy Ja. picit. De lehet, hogy zombinak fog
is lenni az a nem tudom mi. Remélem Gyerünk, nem bot. lesz olyan. Támadjunk! Ez az utolsó perc támból, jó? Gyertek támadni! Mindenki ki a házból! Muszáj kimenni! Ne mondd már, lezártak minket, Barni! Akkor itt menjünk ki! Nem zártak le, mikor? Várjatok, mafiózusba menjünk olyan halkan. Vagy szólok, hogy jön egy ismeretlen zombi, vagy Nekem van hogy heavy az, ami hol. suppressem. Gyere, Barni, nagyon halkan! Ugorjatok le. Itt van egy létre, ezen másszunk fel, gyertek! Barni Gyorsan. az első. Én Barni után. Nem látok semmit. Ó, elestem. Ó, Lelőttek! Téged is, engem is. Á, Barni, szerintem lépjünk ki. Ennyi volt amúgy a Ja. támnos résznek, most jön valami más. Na. Te melyik játékra gondoltál, Barni? addig akkor keresek. Addig Nem én tudom, is. most kettő. Hát ne, Nem tudom, most most. ne legyen muskettesting, most ne. Jó, Én amúgy akkor későbbre. gondolkoztam, Igen, Akkor. később. hát extended is lehet. Á, most már szerintem most egy kicsit hagyjuk abba az ilyen katonás részt. Meg szerintem lehet frontline kaléria Így. is. Hát ne, Rendben. frontline az ne legyen. Már az amúgy is lehet. katonás. Barni, találtál játékot? Mm, hát a Car Crash Simulator, Á, oda tudod, szerintem lehetne, amit a Bence mond. Vagy DD? Milyen? Á, DD. ne legyen. Hol vagyunk? Igen, ahhoz még ne. Van itt a régi DD, de azon nagyon sokan vannak. Tudod mit? Szerintem még... Horizon Blue, azt még a Barni. Hát, jó, legyen egy pici Horizon Blue. Amúgy én azt terveztem, hogy lehetne Doors. Lehet amúgy. Ez Lehet majd Doors, nem, Barni? Itt legyünk franciák, Jó. vagy németek. Szerintem legyünk De- franciák. Ja, szerintem is, mert én abból gyűjtöttem. Barni, úgyhogy legyünk most franciák. Aha. A napóleonos ország. Napóleonok. Ö, szerintem, szerintem legyen ez a Mordhum. Én arra szavaztam, de remélem nem. A Verdum az nagyon jó. Hát amúgy ez tényleg nagyon jó, de a Fort Boys is nagyon jó. Amúgy, Barni, te szereted ezt a játékot? Én nekem ilyen elmegy. Hát még régen játszottunk. Na, hát Én is elmegy. nem akar betölteni? Jó! Francia. Melyiket folytuk? Franciák Francia, folytuk. François. Francia! Én is François vagyok. Barni, te is Barni, az vagy. Barni, én tudod, mit leszek? Officer. Szerintem nem Rendben. töltöd be. Addig akkor Mi a franc? pamoltam. Na, Barni, Barni, meg vagy? Aha. francia. Francia vagyok. François. Feljebb veszem a Robloxnak a hangerejét. Jó. Hogy halljátok ti is. Jó, Jaj, ne! gyerünk, támadjátok a németeket. Barni, hol vagy? Jövök. Most leszek egy officer. Az vagy? Előre! Nem. Egy random bot. Támadjatok, Damn. fújtam a sípot. Fújok egyet. Előre! Gyerünk! Oszta! Gyorsan menj! A lábam! Engem telibe bombáztak. Barni 6 HP-m maradt. Hol van a Barni? Ő Ó. is a francia.
És Nekem még túléltem. 100. Barni, te francia. Itt vagy! Barni, állj meg! Barni, állj meg! Hol vagy? Hol? Én egy épület. Látlak. Én is itt vagy. Te vagy ez, Barni? Igen. Jó, gyere, gyere utánam. Na jó. Előre! Gyere! Kijöttem a barakból, vagy mi ez? Jó, de ebben nincs. Én meghaltam az elitribe, te is. Jaj, az egyik csak az. Én is. Halok meg egyfolytában. Én most nem officer leszek. De remélem a halálon kívül lesz valami ebben a részben most. Hát ja, lehet, hogy ezt gyorsan abba fogjuk hagyni ezt a játékot. Szóljatok amúgy, majd írjátok meg a kommentbe, hogy milyen videók legyenek. Minecraft. Hát igen, abban az a baj, hogy nem tud benne lenni a Barni. úgyhogy- Nem baj, de le tudja tölteni a Fire MC-t. Hát mondjuk a Fire MC az lehet. Én. Aha, nem, de nem ma, nem ma. Igen. Hanem Miközben majd én máskor. addig. Én meg pedig officer vagyok. Holdboy. Officer. Aha. Bejöttem ide. Lelőttem egy németet. Azt hittem, hogy francia, és közben német volt. Addig akkor egy karddal Ne, fogom Barni előttek, tudni. léci, segítsetek. LT Rifle-man szeretem. Jövök, Olyan jövök a kardommal együtt. Hol vagy? Nem. Ne, lelőttek. Nem bírtam. Gyerünk, Barni, meg lesz. Támadjatok, és megfoglaljuk a németeket. Ó, Eltaláltak. igen. Amúgy mondjátok meg, hogy kit szeretek jobban, ha a videómban benne van, a Bencét vagy a Barnit. Nyugodtan írjátok meg kommentbe. Ugye, Barni? Igen. Meg jó kommenteket várunk. Meg jó kommenteket várunk, nem ilyen trágár beszédűeket, ugye, Barni? Igen. Hogy mi volt 10 éves, hát nem ilyen kommenteket várunk. Hát igen. Amúgy nem is 10 éves, 10 évesek vagyunk, úgyhogy Ugye, Barni, hogy nem is 10 évesek vagyunk? Azt nem mondjuk Ja, 12, ugye, Nem mondjuk. Barni? csak amúgy igen. hozzá van hozzá, hogy hány évesek vagyunk. Ó, Ja igen, ez az egyik shorts videójában volt benne a testvéremnek. Nagyon gyors voltam, hogy mit beszél egy ilyen trash videós, aki csak shortsokat csinál. Azt, jaj, ne, késsel megöltek. Amúgy úgy láttam a kommentekben, hogy szeretitek ezt a csatornát. Ha szeretitek a tartalmaimat, nyugodtan iratkozzatok fel. Mindjárt közeledünk amúgy a 30. Igen, a 30 a cél, légy szíves, legyen meg nyárra. Ugye, Barni? Szünet van, úgyhogy sokszor Igen. látok videózni, nem csak vasárnap. Hát igen, Mindig is egy hét lesz, akkor Németországban leszünk, akkor egy pár, lehet, hogy ott is fogunk felrakni videókat, de nem olyan sűrűn, mint itt. Mondjuk, hogy park, igen, meg Igen. mi fogunk nyaralni Ciprusra. Ja igen, a Barni, ti mikor fogtok nyáron menni Ciprusra? Nem nyáron, hanem április 16-án. Mindjárt Nem ilyen- mentek ti is. Aha, így van. Remélem jó lesz. Na most akkor Ja. térjünk vissza a katonás részhez. Igen.
Barni, amikor szeretnél videót, amúgy nyugodtan így felhívhatsz Discordon, jó? Ja, meg a Jó. trash videósokról, mondjuk Még a A D-zónában vagyok. Zosiris az egy trash videós, amúgy azt ne nézzétek, azt a tartalmat, légy szíves. nagyon trash. Nagyon-nagyon rossz Ja, tartalmai vannak, ugye Barni? Csak Roblox is ilyen. nagyon Csak ilyen halálra. Roblox hülyeségek, de a Robloxnak az ilyen hülyeségei, nemhogy a normális játékai, nemhogy ilyen hülyeségei. Amúgy azt most nem kritizálni szeretném azt a csatornát, hogy csak mondani, hogy ha akartok jó videókat, inkább ezt a csatornát nézzétek. 542-t sebeztem. Mi a franc? Szerintem el kell lőnöm azt a majmot. Jó, ne, a bányarész az nagyon jó. Ne, meghaltam. Én is. Gyertek a bányához. Megyünk a bányához, megyünk, Barni, a bányába. Vagy Rendben. mi az a, tudod, az a kis lyuk? Hát amúgy igen, hát amúgy az Jó. bányának mondható valami. Addig akkor elfutok a D-zónába. Hogy védjem meg hogy nehogy foglalják el a D-zónát. Igen. Ott volt egy német, ott is van. Jaj, ne engem headshotol. Jó. Azt miben haltam meg? Most leszek én emgámőr. Jó, Jó. túléltem. Szerintem én szét fogom lőni azt a helyet. Gyerünk, Barni, vissza kell foglalni a C-t. Nem lehet az övéjük. Barni, hol vagy? Én támadok. Megyek a bányába. Más meghaltam, már most Azt a... futok a D-zónába. Hol lehet? Németek. Lassan tölt a fegyver. Nem. Hogy nem találtam el? Gyerünk, támadj! Jövök. Távolra nagyon rosszan megy. Bent vagyok a C-be. Oszta! Oszta, lőttem le pár ember. Nem, már megint megöltek. Szerintem amúgy, Barni, te már mikor szeretnél mást játszani? Kb. egy perc. Jó, Ah, pár perc múlva, Bence, mást játszunk, mert Barni is szeretne mást. Ma valószínűleg csak Roblox videók lesznek. igen. Ezután szerinted menjünk fel. Jövök a kardommal. Ezután nem menjünk frontline kalériázni. Ja. Na jövök a kardommal együtt Gyerünk, a Barni. németekkel. De az a baj, hogy van ilyen rohadt gyorsan lövő fegyverük, és ez Na gyertek. Na gyertek. Barni, Ó. szerintem mehetünk mást játszani. Mekkora csípés hangokat hallok. Ó. Gyere, Barni. Na, kijöttem. mit keressek? Nem tudom, már 10 óra van. Nem baj. De ott 10 óra. Nem, Nem 10 óra van, még csak 8 óra. 8 óra elmúlt. 8 ó... Jaj, bocsi, elnéztem az időt, én 22-nek láttam. Szerintem menjünk baracsozni. Nem? Nem. Nem baracsozzunk.
Barni, most te válasz Előlem. egy játékot. Jó, rendben. Csak egy. Nem musketeztünk, mert Hát, Nem jó muszketteztünk. játék, csak amúgy szerintem nem tudom. tudom, Csináljunk bennem. Nincsen. ö, ilyen, ilyen futballos legyen. Mert ez a, Lehet focis, ugye? Barni akar. mert ez a realistic soccer. Az jó. Jó, lehet a realistic street soccer. Barni, amúgy találtam Steamen egy hasonló játékot, csak az sokkal jobb, majd megmutassam. Persze. Na, Addig akkor jöjjök a... Annyi, olyan nehéz gyűjteni benne. Amúgy tényleg jó játék, szeretem. szerintem ezt ne olyan sok ideig játsszuk, mert ezt gyorsan meg lehet unni. Jó Anglia. Ki a kapus? Én meg... Hol? Az mi? Lehet, hogy én rossz országban Vedd el. vagyok. Vissza. Nem tudok Anglia lenni. Ó, ez De baj. mit csinál? Barni, szerintem én más játszok, mert itt szétrolkodnak. Amúgy nagyon botok a kapusok. Szerintem igen. Más legyen. Azért ennyire trollkodni azért. Barni, keresek akkor játékot. Várj, Barni, megmondom Jó. annak a katonás játéknak a nevét. Le tudod tölteni? Ó, Mondom a nevét, jó? Belépsz a Steambe. trotyi gépben kellene lennem. Ó, Nem baj. más nekem nincs kedvem trotyi gépen jönni. Remélem holnap fogom. Jó, akkor Tomorrow. holnap töltöd le. Aha. Jó, nem baj. Vagy holnap. akár a más. Vagy az is, hogy így beírod a Discordban, vagy a Viberben, hogy megmondod a katonásnak a nevét, De utána nem, Barni, az megtöltöd. focis. Ja. Én meg azt hittem, hogy én És annyit Barni, hallottam, tudod, hogy hány perc alatt tölt le? 1. Akkor írhatom a nevét. De nekem nincs. persze. Barni, amúgy a Minecraft szerverünkön beraktalak rangba ilyen civilnek. Az már nagy rangnak számít. Uh-huh. Nagy Barni, rang. akkor Uh-huh. leírom a nevét, jó? Jó. Na. Soccer. Field. Pro 3D. Barni, nézd, ez az, amit elküldtem most neked. Aha. Soccer Field Pro 3D. Le tudod tölteni? Igen. Szólj, hogy mikor van kész, addig beszélek a nézőkkel, jó? Bence, nem akarsz Ja. a nézőknek mondani pár szót? A csatornáddal.
Ja, a csatornámmal kapcsolatos? Igen, csatornáddal. Szerintem holnap felteszek egy videót. Igen, lehet, hogy holnap vagy Vagy ma még egy lehet, Minecraft. hogy ma még egy Minecraftos videót velem feltesz a Bence a saját csatornáján, de az még Skype PvP, de az még később lesz, mert még ezt a videót be kell fejeznünk. Ja, És amúgy a nagyon nagy célunk a 200 feliratkozó, de a kis célunk az a 30, ugye Barni? igen. Úgyhogy iratkozzatok fel, mert ez ilyen, nekünk ez ilyen közös csatornának számít. Meg már lassan mióta, mikor kezdtem ezt a csatornát? Februárba? Nem, februárba. Nem, október. Ó, jaj, igen, október, már ilyen fél éve, egy éve tudja, hogy csinálom ezt a csatornát. Beszálltok hozzám? Hát nem, a Barni az még tölti ezt a Soccer Flight 3D Pro-t. Nekem nincs meg. Ja, más rosszat mondtam, elnézést, más. Szóval akkor holnap más rosszat mondtam. Ja, Na, holnap, nem baj, akkor holnap. Jó, akkor holnap csinálunk arról videót. yes. És ingyenes? Mert hogyha nem, akkor nem Igen, ingyenes, fogom. ingyenes. Ja, jó. Szóval akkor ingyenes, jó. A lényeg, hogy ingyenes, az jó. Az tökéletes jó. Most amúgy nem tudom, hogy mit játszunk. Mm, Játszunk Frontline Galériát. Biztos szeretik a nézők. ja, lehet. De tudok bejönni, szerencsére. Most amúgy átvettem a Lacitól egy kicsit a helyet, mert intézni kell dolgát. Jó. Vagy Barni, más szerverre kell belépni. Ó, Bocsi srácok, ezért a sok várakozásért. Rossz szerverre léptem, de ez már biztos, hogy jó lesz. Na. Nincsenek is sokan. ja, most van egy kérdésem. Mi? Egy kérdés. Hát holnap vagy szombaton fogtok menni a mamához? Vagy unokatestvérei? Nem fogunk. Ó. Már holnap és holnap után így szombaton így fogok menni a mamáimhoz. No, az amúgy jó. Barni amúgy ebbe a játékba új pálya, érted? Tudod, mióta nem volt új pálya? Hm? Jaj, ne. 1000 éve? Hát, ja, Én- 1000 éve. Az fura. Az halálra fura. Jaj. Mikor fog? Na végre már betöltött. Visszajött a testvérem. Barni, ezt a videó, találtad játékot? Ezt választottuk ki. Jelen a Bence volt. Jó, ez új pálya, megváltoztatták. Nem tudom, szerintem a Bence azt mondta, hogy nem. Már ilyen 1000 éve nem. Úgy látszik, már rég játszottál. Mi ez a szem? Április 1-e? Szerintem ja. Április 1-e? Mert előző április 1-én is Már olyan, mint hogy ilyen horroros szeme lenne annak a játéknak. Gyerünk, Barni, meg kell nyernünk. Ugye? Ó, mi volt ott? Új fegyver. Amúgy még komolyan jól áll ez a szem neki.
És még szereted a Huntert? Hol vagy? Hát amúgy a Hunter az Laci. jó videós. Igen. Már mindjárt, már 500 000 feliratkozója van. Jó. 500 000. Én jó. 500 000 azért az nagyon sok. Az nekünk már csak ilyen álom, ugye Barni? Jó. De ha csináljuk, akkor meg lesz akár még a 600 000 is. De nekünk elvileg most a cél a 30 feliratkozó. Jó. A Ez kis nekünk, cél. ez nekünk most ez a csatorna nagyon fontos, ugye Barni? Igen. Meg hogyha kitölt a felügyelet, akkor lesz Amúgy videóink most szeretnénk egy róla. ilyen Minecraft közösséget, azért csináltuk a Minecraft Discord szervert. Úgyhogy nagyon szeretnénk, hogyha többen is jelentkeznétek. Mondjuk majd kiteszem shortsba az ID, vagy mi az kódot. Igen. Az a legfontosabb. Mindig is az a legfontosabb, hogy gyertek a Discord szerver. a Minecraft, Igen. a Minecraft Discord szerverre, Igen, és amúgy ez a Minecraft Discord szerver ilyen is. Robloxos. igen, Lelőttem. Szép. Gyertek be a ház. Barni, ez te vagy? mi? Ez, akire irányítom a fegyút. Nem tudom. Vigyázz, Meghalt. az akaré. Hogy én is amúgy. Az a jó, hogy neked kigyűjtöttem a drónt. Amúgy mi most gépen játszunk. Hát igen, ez Igen. A Barni az laptopon, de a laptop is jó. igen. Amúgy ez Igen. csak laptop meg. Ez a játék csak ilyen laptop meg gépen játszható. Horizon Blue valamelyik Igen. telefonon játszható, de nagyon rossz a telefonon, mert Bence, nem hallatszik a hangod. Túl messze vagy a mikrofontól. akkor hát így telefonon nagyon rossz a Horizon Blue. Azért, mert ő mindjárt mondom. Azért rossz a Horizon Blue telefonon, mert nagyon laggos. Igen, nagyon laggos. Jó. Gyertek! Barni, holnap videózunk. Hát, lehet, hogy nem annyira. Hogy? Nem érsz rá? Nem tudok kérni, már most így holnap így fogok menni a mamámhoz. Ja, Meg jó, holnap után. akkor nem baj, Barni, akkor nem baj, akkor majd lesz videó veled. Oszta! Amúgy igen, az nagyon jó fegyver. Hol van? Leszek M-Gunner. Ott a sarokba. Melyikbe? Hát majd meglátod. Köszi. Bemész azt hiszem egyből jobbra. Ez még Igen, Soha- oroszok. soha vagy mit tudom én. Ki Amúgy, vagy? Barni, ezután melyik játékot tervezted? Hát, nem tudom. Jó, ez velem van. Barni, állj meg, ha te vagy! Ez én vagyok, Barni, szia! Ez te vagy? Igen, Bal klikkel, Bal klik. jobb klikkel Jobb fogod. klik. Úgy, szép! Akkor
Persze, már rég megmutattam neki. Barni, emlékszem, amikor negyedikben játszottunk ezzel a játékkal digitális kultúrán. Becseld magadat, Barni, 4-es gomb. Barni, emlékszem, amikor ezzel játszottunk digitális kultúra órán negyedikbe. Amikor Nem, megengedték, tudod. Nem emlékszel? Ja igen, és nem engedték nem. ezeket a Én feledkezős vagyok sajnos. Nem baj. Ja, mi 5-be se, hát ez ilyen nincsen. Barni, Előző évben se engedték. Barni, Igen? nektek kedden szabad játék volt a digitális kultúrán. Nem. Akkor mit Gép, csináltatok? ilyen PowerPointból ilyen kellett csinálni ilyen büdös izét. Az iskoláról, azzal a költővel. Tudod, az a Csokonai Vitéz Igen, igen. Mihály. De nem tudom, minek kellett, de Barni, remélem, megtanultad már a János Vitézt? nem. Más szünet után így meg kell felmondanom. Mi már rég felmondtuk, képzeld, Bod. Tudom, egyszer már mondtátok, hogy János Vitézt kell nektek tanulni. Már emlékszem rá. Kikap. Én nem tudom, mi a szar ez, de megpróbálom. Inkább mégsem. Mi ez a... Jaj, ez az április elsője. Ja igen, és nem kaptuk. Mi ez a ordítás? Sok. Olyan, mint hogy horror Kinek leszünk lenne. a következő körbe? Nem, szerintem most nem játszunk mást. Nem, még játszhatunk. Inkább játszunk más, Barni nagyon az nem ennyire unatkozom. érti ezt a De játékot. hát lelőtt már. Hát ő más szeretne játszani. Nem játszunk már mást. Jó, akkor még legyen Vannak új pályák. ez a Helveti. Nézd, jó a Helveti. Jó, a Helveti. Breakthrough. Barni, most leszünk fínek. Jó. A Finnország. Finnország. Ó, Lackó, vannak ilyen erkák. Quad barrel. Ne, kivették a double barrel, most már ilyen quad barrel van. Leszek színelő. Barni, gyerünk, meg kell nyerni, ugye finn vagy? Jó finn. Jó. Igen. Finnország. Gondolom az rövid. A Fing. Nem? Mi? Gondolom az rövidebb. Mi? Az a soti. Ja, igen. Nem, A ugyanolyan, csak kevésbé. 4. 4-es. Oha. Na itt most merre kell menni? Nem tudom. Én nem tudom. Én random valahova megyek. Hát én is. Többet nem választjuk ezt a pályát. Van egy barang. Itt Már vagyok, ott ilyen, annál az ilyen út fele megyek. Én meg barak vagyok. na találtam valami. Az a baj, hogy foglalnak, de mi nem tudjuk, hol vagyunk. Az a baj, hogy mi nem tudjuk, hol vagyunk, és merre megyünk.
Azt, ez tényleg 4-et tud lőni. Akkor hova kell mennem? Nem tudom, Barni, csak köves. Mi? Azt se tudjuk, hogy merre kell menni, de azért harcoljunk. Nekem meg azt írja a játék, hogy máshova menjek, és ne oda már ilyen halálhely van, vagy mit tudom én. Barni, neked van exogánod? Szolgálnom, nem tudom, szerintem nem. Hova kell? Hova a Csak pöcsbe köves. kell menni? Barni, állj meg, ha te vagy. Ott voltam az előbb. Exogánod Megálltam. van. Barni, neked exogánod van. Hol vagy? Na, találtam valami. Egyetértetek? Remélem jó helyen vagyok. Bit. Barni, játszunk Megpróbálom. más, gyere. Jó. Na, keresek játékot. Barni, ma nem tudod letölteni azt a focis játékot? Szerintem ma nem tudja. Csak az mentene meg Ma. mint. Ragdoll Universe. Ne. Más, te lehet, hogy holnap reggel, lehet, hogy így reggel fogok Barni, vélni. de most miért nem töltöd le? Az úgy könnyebb lenne. Hát, első szét kell cserélni a, a laptopokat, és így Emergency folytani. Barni, és hol Attól van a másik laptop? jó, ott van Barni, nem baj. a Barni, én megvárlak addig, ameddig letöltöd. Meg a Bence is. Én megvárlak. jó. Nyugodtan. Vagy Ben... Mondta, hogy holnap tölt. Barni, neked van e-mail címed? Igen. És letöltenéd a Fire MC-t? Fire MC, az, ja, az Steamből van, ha jól tudom. Nem, Google-ről kell letölteni. Ö, Barni, ugye tudod hogy hívják az e-mailedet? Tudok benne segíteni, vagy most ne, vagy inkább letöltöd a focisat? Inkább letöltöm a focisot. Jó, Csak Barni, akkor mit szólsz, ameddig tölt a focis, mi Fire MC-zünk egy picit, jó? jó. Addig beszélhetünk. Hány perce megy a videó? Nézem. 58. Hú, sok. 1v1, Míles MP. Aha, lehet, de csak addig, ameddig a Barni le nem tölti. Míles MP-n van milyen PvP, ugye? Igen. Nekem amúgy megvan a Mr. MC, csak nem Na, Megvan a laptop. pillanat. Na, közben kiesik a billentyűzetnek a vezetéke. Jaj. Na, be van csukva a csomagos, a nem tudom milyen, a csomagos gép, amiről Temuról kaptam. A csokolás Temuról. Nekem mi volt a Fire MC-be?
Na nem már megint kezdi. Csak újra kell lépned. Hát jó. Barni, megvan a laptop? Aha, meg kell várni, hogy töltsön be. Barni is Vagy az jobb laptop? hát nem annyira mondanám ingennek. Az Mert milyen szokott ilyen laptop? ja, már a márkája, Aha. az a HP, az a HP. neve. Nekem a gépem HP, az jó. Aha. Ne nézzétek, hogy Alexos nem van, mert nem tudom beállítani a nyíles MP-n, úgyhogy nem tudok. Hát én meg nem tudok belépni a Fire MC-be. Nem mondod komolyan. Ha nem tudok belépni, akkor viszont, akkor viszont lesz. Jó, nincs fent az admin. Na végre. Meg kell várnom, hogy töltsem már be. Látod, nem tudod a segítőket megölni. Nem tudom, mi baja van Barni a Fire MC-nek. Nem akar megnyílni. Az fura amúgy. Nagy Már türelmet kell kérni. mindenhonnan próbálom megnyitni, de azt írta, hogy updater. Lehet, hogy update-el. Nem, mert engem bedobott. Nem, már megint, de frissítenie kell annak a szarnak. Léci. Rosszul írtam be. Hát de... No, elvileg most már működnie kell. De amúgy nagyon sok ilyen túlópézat segít. Meg nekem is. Na, nem mondod, hogy nem indul be. Ezt nem hiszem el. Most már megint próbálhatom 20-szor újra. Barni, szólj, ha betöltött a gép. Jó. Már se frissítenie kell semmiért. Tehát a Microsoft 11-re akar beállni. Jó! Barni, frissít a géped. Ja, sajnos igen. Akkor addig Barni mondja nézőknek valamit erről a Minecraft Discord szerverről, jó?
Nyugodtan. Na szóval a Minecraft Discord szerver az kényelmes szerver, és nem szoktunk átverni. Mi Igen. utálunk átverni. Hát igen, hogy ez most olyan lesz, hogy vannak ugye van benne egy rang. Ha nagyon kedves vagy, meg belépsz kezdőként, akkor megkapod a civil rangot. A Barninak már megadtam, de csak az ilyen nagyon OP-knak, meg akik segítenek benne, azok megkapják. Meg akik feliratkoznak, ugye azok megkapják a civil rangot. Igen. Ugye Barni? A Barni is úgy érte el a civil rangot, hogy ugye ő is fel van rám iratkozva, meg ugye ezt együtt csináljuk ezt a csatornát, ő csak ezért kapta meg. Ugye Barni? Igen. Na, jövök akkor PvP-be. Barni, te meg szólj, hogyha kész van, mert akkor kilépek a Fire MC-ből. Jó. Jaj, miért dobom el? Jó, most nincs annyi jó, mint szokott lenni. Ez mi ez, pókháló? Hol vagy most? Én itt vagyok, megnéztem ezt a pókháló farmot. Nézem, ahogy izélnek, harcolnak. Láttál sima, nem rangos ember, Bence? Barni betöltött? Hát nem. Szólj, hogyha betöltött. Oké. Hú! Mi van? Ketten támadnak rám. Na jól van már. Nem így próbáljatok legyőzni, büdös talpot. Megöltem amúgy egy segítőt. Hogy? Hogy? Hogy ölted meg? Béna volt. Barni, itt vagy még? Igen. Szólj, hogyha betöltött. De hangos. De lehet, hogy sokáig fog tartani, Nem baj. de remélem nem Bence, nem vagyok. Nem is fogunk tudni játszani, csak így mondom. Hát most még csak betölt a laptopja a bodnak, mert ugye, hogy tudod, hogyha lejárna. Már megint ketten jönnek rám, le vannak tűzvelve. Bence! Ott, Na, akkor megvárjál. vigyázz! Hát ez simán leszedett. De az a baj, hogy az ilyen prémiumoknak éget a...
támad le őket? Ajándék. Ajándék a Mikulásról. Jaj, ne! Már megint kezdődik. Bence, támadjuk le őket, hát ne menj vissza. Ne hagyd, hogy leklikkeljen. És akkor megnyerjük a párharcot. Barni, itt vagy? Igen. Én is meghaltam. Bence, akkor PvP. Guba, itt vagyok. Fú, de ez olyan idegesítő. Edd be az aranyamat. Vaj, ne! De ez ilyen rohadt köcsökség. Azt hogy? Üsd már le! Az a gyereknek mondta. Fú, de jól PvP. De mi? Bence, a vízben üsd. De na jól van. Meghalt. Kell csinálni, rámegyek, tetőhálózom. Bence, gyere arra a gyerekre. Hálózd be, én meg beizélem. Jó? Nagyon. Ne, rám támadt egy prémium. Léci, segíts. Nem tudom letenni. Ez cheater? Igen. Barni betöltött. Nem. Egy ilyen renderakásot. Menj Én. arrébb.
gyerekek, ott odaadom. Köszi. Ott az nem talált. Jön! Jó, gyorsan vegyed. Hát most illazok egy gyereket, de az nem talált. Barni betöltött, meg szólj. Ne, ide jött! Egy prémium! Nem baj, hagyjad. Van netherite volt netherite csizmád. Csizmám. Ó, hát abból csomó van. Jaj. Csak feltételek, hogy tudd elkapni, de nem tudom. Ne, tudtam, a fándáinkra van. Köszi, felrobbantottál. Voltam Nem mindegy, nem baj, ha leíjasztál, vagy nem tudom, így. Barni megvan. Na, hát a vezérélet fog váltani a Rodi. Nadrág kell. De az már volt. Hol vagy? Itt vagyok a hátad mögött. Akkor segíts. Jaj, ne. Meneküljél meg. Inkább engem öljél meg. Már engem meg is ölt. Srácok. Igen, a Bence most elmegy WC-re, vagy nem tudom hova. Mindjárt jön. Barni, megvan? Nem, lehet egy másik gépben fogok gamerezni. Folytatni. Arra úgy értettem, hogy folytatni a játékot. Jó, jó. Csak szólj, Most hogyha ilyen- megvan, jó? Csak szólj. Nyugodtan Pedig szólj. akkor boxolok a Autocrossban, Jó. ha ez egy más Jaj, hát ez meg lesebez.
Barni 2 másodperc alatt felhílelődik. Az jó. Nagyon-nagyon kell. Ja. Az a fogadj. Hát Barni, még pár kör, azt megyek Robloxozni. Jó. Jó, hát ezt pedig akkor én is. Ez rég, Itt van Bence. hogyha ez ott így ennyire Bence, én csigalassú. mindjárt megyek Robloxozni. Nem lépek ki teljesen a Fire-ből. Ja, 15 percet tud adni, nem baj. Az akkor 9 órakor fog. Nem mindjárt 9 óra lesz. Majd szólj, hogyha vége van a videónak. Ja, még Jó, nincs Laci? vége. Még Jó. sok idő van a videóból. Jó. Ez ilyen stream videó, nem? Ja, tényleg, én nem is tudtam. Elnézést. Nem baj, nem mondtam neked, hogy ilyen hosszú lesz. Ilyen live-os? Aha, csak nem ilyen élőben. Ja, jó. Holnap tudunk élő adásozni. Jó. Ha segítesz, akkor nem. Akkor 10 órakor lesz vége. Nem tudom még mikor lesz vége, de igen, a körül. Már én azt mondanám, fél 10-kor. Szerintem 10-kor. No. Csak lehet, hogy majd menni kell fürdeni. Jó, Barni, addig akkor majd addig tedd le, és azt majd visszajössz a hívásba. Addig majd mi Vagy menjünk. Hát, Barni, vagy az szólj majd, hogy mikor mész fürdeni. jó. Vagy az is jó, hogy lenémítom, és az elmegyek. Az is jó. Remélem sokáig telózok szerintem. Micsoda hosszú 7 óra. Ez akkor 13 órakor, ilyen 1 óra délután 1 órakor elhoztam. Mindegy.
Bence, hol vagy? Jaj! Bence, pont hol vagy? Fú, hogy az nem is került. Itt vagyok. Felhúzom a számszeríjat. Ha látsz egy fekete gyereket, azt meg kell ölnöd. Mérővel letímeltél? Nem. Ő ölt meg. Hol? Meg a sem. Jaj, meghúzok téged. Téged láváztalak legúba. Barni, itt vagy? PvP? Nekem rosszabba szedtem. Nem. Lehet. Nem baj. Gyorsan edd be. Jó, azt a gyereket megöljük. Várjál. Team. Ne! Jaj, ezt meg van. Barni, megöltünk egy gyereket. Ja, tímelni akart, azt megöltük. Gyere egymással. Oda a fa mögé. Sonka Csabi. Jön már megint. Jöjjön meg. Jaj, Hát, igen. most én úgy dönteném, hogy megyek fürdeni. Jó, Addig addig akkor építs mindjárt. le magad. Na. Sziasztok, nézők, mindjárt jövök. Szia. Ja, jó. Mindjárt hallottátok, mindjárt jön a Barni, elmegy frödni, aztán... Ha beépítettem magamba a pókhálót, magamba... Bocsi, hogy elütöttelek, muszáj volt. Én menekülök. Jaj, ne jön ez a Word. Hiába próbálom magamtól, távol nem megy.
erről üt ez a gyerek. Ne azt az apró barnyus, vagy ki a neve, azt öld meg. Na, Bence, jössz akkor a PvP-n egymás ellen? Gyere a piros lyukba. Mit szólsz, menjünk a piros lyuk mellett. Fa mellé, jó. Itt egy pont, hogy itt vagyunk. Nem szabad aranyalmát. Van boltád? Jó, nincsen, akkor mehet. Igen, hát ilyen szedted. Hát, nem baj. Legközelebb, hát ha megnyered. Hát, lehet. Még ma mondtad amúgy. Mivel ha aranyalmát nem eszek be. Na, gyere megint oda. Adsz egy melvértet, egy diamelvértet. Van neked ilyet? Ilyed? Ja, vagy ilyen? Ja. Ne drágyi. Akkor... Meg itt van ez a melvérte, ez erősen véd. Akkor várj, lecserélem. Itt a dia. Bocsi. Gyere! Nézd, csináltam egy ilyen medencét. Gyere, harc! Egy, kettő, három. Jó, de aranyalmát teszel? Egyél akkor te is. Azt a... Ezt nem hiszem el. Ingyenes. Ne ölj meg. De... Hopp! Köszi a melvértet. Akkor visszajössz. Úristen, most már nagyon bekeményített. Hát persze, eddig neked volt több ezer aranyalmád. Hát már csak egy van. Sajnos.
Hogy bepókhálóztál már? Hogy nyomtad itt? Igen, csak most nekem rosszul volt a pozíció. Meg rosszul ütöttem. Nem volt annyi hely, hogy oldalra üsselek és visszameljelek le. Gyere, gyere! Kopi! Ne már jönnek! Menekülj! Jaj, nem már megint a karate. Mindig akkor van, amikor Amúgy tényleg. engem még mindig követ. Jó, már nem. Bence, menjünk oda. Tubánhoz. Jó, megyek a tubánhoz. Ezt nem tudom tőle. De nézd, nekem milyen szettem van. Nem rossz. Hé! Jaj, helyez! Igen. Aha. Nagyon fényán játszik. Odaad el vértet. Nekem nem vért. Jó, nekem már van. Nálad van a balta. Figyelj, ha odaadod a baltát, adok egy netherite kardot. Jó. A szigmát öld meg! Az VIP-s. Jaj, Jaj, már megint bejött a falusi. Az ellen nincs menekvés amúgy, de tényleg nem tudsz menekülni ellene. Jössz a tubánhoz. Hány perce megy a videó? Fú, 1,5 órája. Már több. ilyen amúgy nincsen karate kolbász. Jaj, nem, már támad, már támad. De amúgy nagyon nyugodtóak ezek a VIP majmok. Igen, úgyhogy ezután, ha a Barni visszajött, akkor már egyből Roblox vagy, amivel ő játszott. Vagy a focis. Figyelj, jó, én megkiszálltam. Eladom a cuccokat. Remélem lehet adni a homa. Én amúgy nem fogok játszani most már jó pár ideig nyíles MP-n, mert ügybeli bombával hánynak is semmi sebzés. Na, ilyen ez. Igen, látjátok, hát látjátok, olyan szettje van, hogy meg
megvett magának rangot, hogy nem ő... meg 200, vagy nem tudom mennyi élete volt. Ilyen a níves MP. Ha van egy főadmin barátod, akkor szét fog adni jó cuccokat. Na jó, ez már így. Látjátok, ez például itt tud PvP-zni, de nem jól. Azt hogy élet tudja? Meg fogsz halni egyből valamit. Csak simán szerencsém volt, hogy eldobtam azt az Ender Pearl-t. Nem támadtak le egyen. Ja, sajnos én is kiszállok ebből. Szerintem megyek Robloxozni. Szerintem még, ha visszajön a Barni, egy kicsit játszunk, aztán elköszönünk ebből. Ha visszajön, de lehet, hogy még most is. Barni. Itt van még. Szerintem már nincs itt. De itt van. Én megvárom, amíg megfürdik. Na. Mehet egy kis Fire MC akkor. Akkor visszajövök, de utoljára. Nem milyen. Na, itt vagyok. Szia Barni, Na, szia. Sziasztok. Azt hittem, hogy már sose jössz vissza, meg a nézők is. Ja, Barni, tudod, Csak hogy hány siettem. órája megy a videó? 1 óra Ha? 44 perc. 45. uh-huh. Mit Az akkor, támolni, és akkor én leszek az akkor Barni, ilyen 7 óra. bekapcsolt a gép? A csatorna is. Nem. Ja, tudod, kigép. Igen. És De belépsz amikor a véget Steambe? a pillanat, mert már megint így várakozni kell. De ilyen 100%-nál tart, szerencsére. Még akkor idehozom az időre. Barni, Fú, de... Igen. hogy megmutatod a nézőknek azt a gépet?
Ja, trocsi, hát persze. Csak akkor nagyon kell vigyáznom az arcomra. Ja, az arcodat nehogy mutasd. Mert, Én mert már mutattam az arcomat, de te még a tiéd, az titkos. ja, meg amikor van YouTube-om, akkor se fogom mutatni amúgy. Barni, majd lesz ilyen face reveal-es videó neked, jó? Jó. Csak lehet, hogy izgulni fogok. Meg nekem is lesz egy fész. Igen, a Remélem. Bencének is lesz majd egy face reveal-es videó. Remélem nem fognak csúfolni, hogy olyan arcom van, mint ahogy Nem ilyen fognak, nyugi. jó. Remélem többen fognak lájkolni. Nyugi, kedvesek a feliratkozóim. Oké, Na, akkor mutasd a géped. jó. Egy pillanat. Jó, szerencsére. Na, így néz ki. Igen, a A csokonáisát gép. is, és a csokonáisát is megmutatod nekik. Ja, jó, csak egy pillanat. Na, itt a billentyűzetem, meg az egerem. Azért látszik ott a Na, addig akkor... Na, ugye emelem malév. Na, valahol Na, például annyit tudok mutatni, hogy ilyen fekete, és így ilyen igen. cinkpázos. Amúgy szerintem jó. Meg jó. Meg ez mikro 11-es. Hát szerintem én most, Bence, te lehet, hogy már elköszönsz. hát lehet, hogy már elköszönök, mert azért már unom a Roblox meg a... Jó, hát akkor nézzük, Bence elköszön, Nem ketten, biztos. ketten maradtunk, lehet, hogy még nem köszön el, de lehet, hogy igen. Barni, mikor kapcsol be a HP? Hát még, A nézőknek se jó. hát nem tudom, első megint ilyen rendrakásot mutat nekem. Szegények mire várjanak. Barni, szerintem ennek a videónak vége lesz. Most. Barni, köszönjetek el mindenki. Sziasztok! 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 Várjatok, Bence még szeretne valamit mondani. Ez a live volt. Ez a live volt Mesterfokon. a Mesterfokon. Meg, ja. Sziasztok!